Azt hiszem, most megérkeztem. Talán köztudott, hogy közel 30 éve kizárólag Mercedes tulajdonos vagyok, és mit kötök én a Mercedeshez? Alapvetően német műszaki pontosságot és visszafogott eleganciát. Ahogy teltek az évek, váltottam Mercedesről Mercedesre, és egy picit hedonistább is lett az életmódom, és egyszer csak megérkeztem ide a Mercedes hoványra, és azt mondtam, hogy úristen, most otthon vagyok. Én állíthattam össze az álomautómnak a bőrülését, a színeit, a varratokat, a műszerfal kialakítását, és most már tényleg csak egy pár perc választ el attól, hogy beleülhetek a GT53-ba.